Hello, sziasztok! Gyerekek, Buddha az nem egy személynév, hanem az azt jelenti, hogy fölébredt, megvilágosodott. Na most itt bárki lehet Buddha, azaz megtért ember, vagy fölébredt ember. Na, én ma háromszorosan vagyok, elmondom nektek, hogy miért. Reggel, amikor hajnalodott, 4 óra 15 perckor fölébredtem, az volt az első ébredésem. Aztán 6 óra 30-kor beraktam a törőködöt, visszafeküdtem a ágyba. 7:30-kor megint fölébredtem. Ebédre ettem kis új krumplit, egy salátát, jó kis somlói bort, elnyomott az álom, elájultam, 1 óra 10 perckor, megint fölébredtem. Egyébként a valódi megvilágosodás olyan, mint egy ilyen villám, hanem több részletben következik be. Na most nem is erről beszélünk most, hanem a hitről még egyszer egy kicsikét jobban kiaknázva vagy elmerülve benne. Tehát ugye sokan tévhitben élnek a hittel kapcsolatban, mert egyrészt azt mondják, hinni a templomba kell, másrészt azt hiszik, hogy az egy olyan kis gyenge öregasszonyoknak való dolog, vagy esetleg kis gyerekeknek, akiket még be lehet palizni ilyen dolgokkal. Pedig valójában a hit a tudatnak egy nagyon különleges paradox működés módja. Mert amikor hiszek, akkor kétséget kizáró bizonyíték hiányában veszek biztosnak valamit. Ugye érdemes ezt a mondatot jól végighallgatni, bizonyíték hiányában biztosnak. Tehát a hit az bizonyság nélküli bizonyosság. Hát könnyű lenne Istenbe hinni, ha itt sétálna 20 méter magasan, és leplöckölni a Prohászka templom tetejét, és visszarakná. Hát akkor mindenki leborulna előtte, és azt mondaná, hogy jó, micsoda erőhatalom, hát ez aztán igen mindenható. Na most, tehát bizonyság nélküli bizonyosság. Egymás mellett van a két pólus, és az egyiknek mindig le kell győzni a másikat. A hitnek elmaradhatatlan kísérője a kétség. Mert ha nincs mellette kétség, már nem hit, hanem tudás. Az, hogy az orrom kinőtt a fejemből, az nem hit kérdése, mert megfogom, megtapasztalom. Kétséget kizáró bizonyítékom van rá. De Isten léte és az Isten tulajdonságáról kapcsolatos dolgok azok bizony nagyon erősen a hit kategóriájába tartoznak. Éppen ezért logikának, bizonyításnak nincs helye a hittel kapcsolatban. Még akkor se, ha én ugye levezettem a polaritásból az egységet, azaz Isten országát. Egyszer egy vallásfilozófiai fórumon egy nagyon okos, úgy vágott az eszem, mint a beretva, egy nagyon okos ateista sráccal vitába keveredtem, és ő mindenkit pillanatok alatt, mint a penge ketté vágott, és nekem 2 mondat után föltette a kezét és megadta magát. Mert én azt mondtam neki, hogy barátom, én nem bonyolódom hitvitába. Én nem azért hiszek, mert tudom, hogy van Isten. Nem azért hiszek, mert bizonyítani tudom, hogy van Isten. Én azért hiszek, mert nekem ez jó. Én jól érzem magam tőle. És ez teljesen független attól, hogy létezik-e Isten, vagy nem. Ugye, ha van valakinek egy barátja a rendőrségen, akkor egy kicsit bátrabban autózik a városba, mert az ő hatalma az visszahat rá.
ha én tudom, hogy egy kicsit átmegyek a pirosnál, persze személyi sérülést nem okozok, ugye, hát és lefényképeznek, van egy barátom, aki majd elrendezi, és aztán hát ebben a hitben ugye bátrabban tudok autózni. Hát még ha a megyei rendőrfőkapitánya a barátom, akkor az egész megyében olyan bátran megyek, mint a rakéta, és ha a belügyminiszter, na akkor meg aztán végleg. Na most, ha én abban hiszek, hogy van egy végtelenül bölcs és mindenható, magasabb intelligencia, amelyik az én sorsomat vigyázza, a hajam szálát is számon tartja, akkor én velem csak jó történhet. Én mindenkinek azt mondom, hogy gyerekek, csak egy kicsit tartsuk szeretőbbnek és okosabbnak az Istent, mint egy átlagos szülő. Egy átlagos szülő is védi a gyerekét, fejleszti, és arra törekszik, hogy előbbre jusson. Hát csak egy kicsit tartsuk okosabbnak, meg egy kicsit szeretőbbnek az Isten, és akkor már is ez visszahat ránk. Ugye a hitvitákban mindig a kishitű emberek bocsátkoznak, mert ha valaki, ennek az a működésmódja, hogy ugye a kétségemet állandóan le kell nyomni, mert a kétség az elmaradhatatlan kísérője a hitnek. Na most, hogyha én egy tőlem eltérő hittel találkozom, és pláne, hogy az illetőnek erős hite van, akkor az az én bizonytalanságomat erősíti, és ezért vagyok ideges, ha gyenge vagyok, és én nem tudom a kétségeimet lenyomni. Jártam egy időben egy imakörbe, egy nagyon aranyos társaság volt, és egyszer volt egy ilyen bekattanásom, és bementem az imakörbe, és azt mondtam, sziasztok gyerekek, rájöttem, nincs Isten. És hát mindenki teljesen paf volt, és jaj, hát Viktor, hát ilyet nem szabad mondani, dehogy is nem, és már vakaróztak, meg minden bajok volt. Egyedül a Dombi Feri bácsi, a pap, ő mosolygott. Ez annyira idegen hagyta, hogy én mit mondok. Vagy érezte, hogy én ezzel csak most provokálni akarok, mert aztán utána azt mondtam, hogy gyerekek, rájöttem, hogy nincs Isten, hanem csak szeretet van, azt hívjuk Istennek. Tehát a hitviták mindig kis hitűségből adódnak, gyenge szellemű erejű, gyenge hitű emberek bonyolódnak bele. Az agresszió az még külön a gyengeségnek és a tudatlanságnak a jele, mert akinek nincs érve, az nyúl az ökléért vagy a kardjáért. Ezért a mai világban látható, ugye, hitviták, hitháborúk, nagy vallások között, azok mind a gyenge hitnek és a gyenge szellemi erőnek a következményei. Tehát nagyon fontos, hogy mi miben hiszünk. Nem csak az, hogy erősen higgyünk, hanem a hitünk tárgya is fontos, mert a hitünk tárgya visszahat ránk. A babona is visszahat ránk, ha azt hiszük, hogy valamilyen kellemetlenség történik velünk, a fekete macska áthalad az úttesten, mert a hitünk megteremti azt. Ugyanúgy, ahogy a placebo is, ugye egy kis krétaporból készült kis tablettával meg lehet gyógyítani valakit, ha el tudjuk hitetni vele, hogy ez egy csodatévő rákgyógyszer. A legérdekesebb hit, gyerekek, ami egy nagyon különös babona, amit ma úgy hívnak, hogy a National Geographic csatornán, hogy tudomány. És én akkor úgy el tudok csodálkozni, hogy ők megmagyarázzák, hogy az ember génbalesetek következményeként alakult ki a kőből, meg az atomokból. És ez felnőtt komoly emberek, munkába járó emberek öltönnyel, nyakkendővel elhiszik, és ezt olyan komoly arccal tudják mondani. És azt mondják, az evolúció, a természet, mert jaj, ki ne mondjuk ám, hogy van Isten. Mi az, hogy természet? Hol van az?
mikor tudok kezet fogni vele, vagy mi az a természet. Igaz, hogy az Isten lehet kezet fogni, itt egy kicsit ellentmondok magamnak. De ugye, hogy a természet, az evolúció, az véletlen, ugye az maradt életben. És így véletlenek sorozata következményeként el tudják képzelni, hogy olyan húsevő növények fejlődtek ki véletlenül, amelyek a rothadó hús szagát utánozzák, és ugye oda csalják magukhoz a legyeket, és utána megeszik. Hát gyerekek, ez is egy hit. Érdekes dolgok. A lényeg, ami tudni kell, hogy nem mindegy, hogy mibe hiszünk.